Na sziasztok srácok, ez itt a The VR, én Smoker vagyok, és ma egy unboxing videóval fogunk jelentkezni nektek. Ne is pazaroljuk tovább a szót, kezdjük el. Na, első. Ugye upgrade-eltem a régi jó kis setupomat, aztán rendeltem egy új laptopot, és hát ugye ők most ma a mai szponzorok, akit vettem. Shout out to the sponsor. Na, először laptopot rendeltem, de ne azzal kezdjük, amit ajándékba adtak hozzá. Először is Kingston 128 GB-os USB pendrive. Nagyon fasza, nagyon köszönöm. Erre pont rá tudom rakni a Windows-ot, és fel tudom telepíteni, hogy nem lesz Windows a laptopom. Na, tegyük is ide félre. Oké, másik. Amit még ajándékba adtak hozzá, nem tudom miért lesz szükségem, kipróbálom milyen, arról is lesz videó. Havit Gamer Egér RGB, nagyon fasza, nagyon menő. Erről is lesz unboxing, majd írjátok meg, hogy meg akarjátok el nézni az unboxingot. Nem tudom mennyire lesz nagy szám, mert lehet, hogy csak egy kinyitom, aztán majd meglátjuk. Jó, na, kommentekbe kérem a... Köszi. Ezt is rakjuk ide félre. Na, és hát most legfontosabb a sztár vendég. Öcsi Lenovo. Levono. Lenovo Loku 15. 15. Unboxing. Itt már néztem, ez nem én boldoltam fel, ez majd fel volt bontva, kicsit gyanús. De nem baj. Megbízom, meg egy kicsit megsérült. Shoutout to Express One szállítók futárszolgálat. Shoutout. Oké. Na. Hát akkor szerintem ne is pocsékoljuk tovább az oxigént. Nézzük meg. Oké. Így lehet kinyitni. A faszán. Itt. Lenovo. Igen. Ezt inkább lehet nem erre húzom. Ide le, mert akkor leesik oda a lábikómhoz. Akkor itt oldalra elhúzom. Van ez a hely. Van hely ez az asztalon. Na. Nézzük a kihúzást. Na. Jaj, de hülye vagyok. Hát nem a laptopba kezdünk, hanem amit hozzáadnak. Először is adtak hozzá egy nagyon fasza. Ez aztán... Mi rossz? Mekkora egy töltőt adtak hozzá, te. Shoutout to Lenovo. Nagyon fasza, nagyon köszi. Amit meg hozzáadtak, ami nem volt becsomagolva valamiért külön, csak egy tápkábel. Oké. Más nincs benne, csak a laptop. És hát remélem benne van a laptop, azt nagyon néztem meg. Szóval rakom. Na. És jön a kihúzás. Öcsi. Hát, azonban nincs itt edit, ez egy pont jogos lesz. Nagyon jó. Nincs itt edit, aki fogná a kamerát. Nekem kell. Nincs kameraválvány.
jöhetnek a Patreonok, kamerával gyűjtünk. Na. Itt meghúzom, aztán utána visszajön a pofba, mert itt jobban látvány. Aha. Itt már láthatjuk is a hátul, ilyen kék csíkos ez a hátulja. Nagyon-nagyon fassa, nagyon Lenovo-s, nagyon gamer. Igen, ez az alja a laptopnak. Hát ez nagyon jó. Jobb a számítottam, itt van benne valami kis mutatom meg, mert hát ja igen, shoutout to Radium.hu, akitől rendeltem, és ő adta ezt nekem pénzért oda. Radium.hu, belinkelem a videóba. Na, ezt félre is baszhatjuk. Nice. Itt is van. Lenovo Low Q vágás. Na, Lenovo Low Q15. 15. Első kinyitás. Nagyon-nagyon fasz. Mert még kinyitom, nézzétek, itt képernyő mögött van még ez a faszak is. Ilyen kis karbonnak néz ki. Gondolom ez a hűtőrács. Oldalt van rajta egy USB. Szerintem 3.0 vagy mennyi. Egy kamera kibekapcsoló. Hátulján nagyon smooth-an csúszik, amúgy nagyon jó. Hátulján van egy HDMI, kezdjük azzal. Egy ilyen valami, ami a töltő. Igen, a töltő. Itt van egy Ethernet kábel becsatlakozó. És itt van egy USB valamennyi. Szerintem, vagy lehet ezek a 3.0-ások, oldalt pedig a 2.0, úgy van, 2.3.0. Igen, jobb oldalt pedig egy USB-C csatlakozó, valamint jack csatlakozó. Nagyon faszom, nagyon bírom. Nagyon köszönöm szépen Lenovo, meg Radium.hu. Na. Most nagyon felpörögtetek, gondolom, hogy az előbb majdnem kinyitottam, de most fogom kinyitni legelőször. Így ki is nyílik egy kézzel. Öcsi. Semmi extra. Kis fasz a kis notebook. Na. Most pedig felrakom rá a Windows-ot. Azért jó, hogy van ez a pendrive, mert rá tudom rakni. Vársz, már mondtam. Windows-ot, és akkor ez csak egy unboxing videó volt. A test videó az majd legközelebb jön. Írjátok meg kommentben, mennyire várjátok a test videót, mert lesz róla. Ja? Gyors kis van benne, RTX 4060, AMD Ryzen 7000 series, és van QR code support is rajta. Ja, meg Lenovo. Na, és itt a bekapcsoló gomb. Meg is nyomom. Történik-e valami? Nem, valószínűleg nincs benne áram, vagy igen. Akkor... Sziasztok! Itt vagyok! Tükörképem! Smoker voltam, és ez itt a The VR. Like, subscribe and comment. Hello!